A Ripple Akadémia növendékeinek bemutatója a Györkölc Fesztivál sajtótájékoztatóján. Az idei rendezvény egyik újdonságaként a diákok és oktatóik számtalan különlegességgel várják az érdeklődőket. Egy világszabadalom ugrócsíkkal készülünk, amit úgy kell elképzelni, mint egy ilyen gyerekvárat, csak nincs rajta semmi, 15 méter hosszú és 3 méter széles, és nagyon-nagyon megkönnyíti az akrobatika elsajátításait, hiszen mint egy gumiasztal új dob, ellenben sík és nagy terület áll rendelkezésre a bemutatásra. Az lesz az egyik, az szokott általában a nagy sláger lenni, főleg a fiatalságnak, akik már a második, harmadik nekifutásra már szaltoznak rajta. Az önkormányzat kiemelt támogatója a rendezvénynek. Somogyi Tivadar alpolgármester beszédében a szervezők ötletgazdagságát emelte ki. Amikor bejöttem, akkor azt mondtam, hogy én egyet irítek a Vaskakasba és a Rosziékba, hogy ennyi szenzációs ötletük van. És ez az ötlet volt az, amikor megkerestek bennünket, hogy Györkölc Fesztivál. Én, aki abóvó támogatom az időseket, támogatom a gyerekeket, azt mondtam, hogy legyen. De hogy ez ilyen lesz, ilyen szenzációs lesz, és az egésznek a hangulata olyan, amit én nem tudok most elmondani, mert ott kell lenni az unokával, mert nekem már unokáim vannak, tehát azokkal megyünk. Ahogyan az előző években, idén is egy mosolygós fotóért jár a karszalag, amellyel nem csak a programokon lehet ingyenesen részt venni. A gyerekeknek nem kell fizetni a szállásért, a kisvonatozásért, de mehetnek állatkertbe vagy éppen múzeumba is. A szervezők egyedül a helyszíneket gondolták újra. Lubickolni például szinte az egész belvárosban lehet majd. Több szülő is mondta, hogy ők a Széchenyi tértől tovább még nem jutottak, ezért arra gondoltunk, hogy hívunk még több medencét, de ezt most elrakjuk a fesztiválon szépen sorba, tehát a Széchenyi tértől a Bercsényi ligetig. Csak keresgéljék a kis gyerekek, mindenhol található, a Vársétányon át, a Radószigeten, a Híd utcában, mindenhol lesznek medencék, ahol egyrészt a tömeget szeretnénk egy kicsit elvinni, meg a tűző napon való sorbaállástól szeretnénk megmenteni valamennyire a gyerekeket. A sajtótájékoztatón elhangzott, a fesztivál sikeréért idén is összefogott a város. A rendezvény fő támogatója, az EON külön standot állít fel a Cechmeister utcában, ahol a gyerekeket játékos formában próbálják energiatakarékosságra ösztönözni. Az energiakaland, illetve az Energia Kuckó programunk most már évek óta működtetjük, iskolákban, óvodákban az önkénteseink adnak előadásokat ebben a témában, és most is ezzel a témával várjuk itt a Györkölc Fesztiválon az érdeklődőket. Rengeteg nyeremény is lesz, egy szerencse kereket fogunk beállítani a standra, amit ha megpörgetnek és szerencséjük van a gyerekeknek, akár egy energiakaland mesekönyvet is nyerhetnek. A Györkölc olimpiára idén 220 gyerek érkezik az ország 16 településéről, de a testvérvárosok is képviseltetik magukat a versenyeken. A Györkölc Fesztivál július 1-én kezdődik, és a város kulcsa egészen július 3-áig marad a gyerekek kezében.